ne tekintsünk a tanárokra úgy, minthogyha ők nem lennének emberek. Tehát attól, hogy én tanár vagyok, attól ugyanúgy ember vagyok, és lehet egy magánéletem. Ennek, hogy én drag queen vagyok, semmi köze nincsen ahhoz, hogy én szakmailag mit teljesítek, és hogy hogyan oktatom a diákjaimat. Hello! Sziasztok! Amerikában nem ott láttam életemben először drag show-t, viszont ott volt először, hogy igazán megtetszett nekem ez a művészet ág. Engem leginkább a külföldi és főleg az amerikai drag queenek inspirálnak. A Drag Queen Hungary Magyarország legnagyobb drag versenye. Ez az a verseny, ahol be tudom mutatni igazán a tehetségemet a magyar közönségnek, és rendkívül sok ember fogja látni az én produkciómat, úgyhogy emiatt nagyon fontos számomra ez a verseny. Előre sétál, följön a színpadra, meg mentek fel, az a vége. Egy teljesen új produkcióval készülök, erre rengeteget készültem, lesznek táncosaim, én csináltam az egész koreográfiát, abban reménykedem, hogy így fogják megtudni, akik eddig nem tudták, hogy én drag queen vagyok, mert ez tényleg egy annyira nagy verseny, és annyira nagy bizonyító erejű, hogy egy olyan eredmény által tudnák meg az emberek, ami kikezdhetetlen. Bence megy balra, Ádám megy jobbra, balra. Hatan találtok. Nem vagyok benne biztos, hogy a családom, a szűk családom az tud a drag queenségről, vagy hogy pontosabban mit tud a drag queenségről, mert eléggé nyíltan kezelem már az egészet, tehát szoktam a social médiámra posztolni mindenféle tartalmat. Volt már olyan, hogy az egyszerű hétköznapi Facebookomon is kiposztoltam kis sztorit, és akkor ott táncoltam, de hát hogy most felismertek az emberek, hogy az én vagyok, vagy nem vagyok, tehát ezt nem tudom. Minden esetre én ezt nem annyira titkolom, ezt az egészet, de nem is beszélünk róla otthon. Tehát ez kicsit ilyen tabu téma. Azért félek erről az egészről beszélni a szüleimmel, mert attól félek, hogy félre fogják érteni. Valamiért itt a magyar köztudatban az van, hogy a transzvestita az egyben, bocsánat a szóért, de kurva is. Én nem akarom, hogy azt higgyék a szüleim, hogy én örömlányként funkcionálok, vagy hogy én női ruhában akármit is csinálok, akárkivel is, mert nem erről van szó, és hogyha tényleg megtudnák, hogy mi az a drag, akkor szerintem nem lenne vele semmi probléma, csak olyan nehéz ezen keresztül vergődni ezen az első lépésen. Hogy hogyan kezdjem el elmagyarázni nekik, hogy mi ez. És ez egy példány belőle, és az összes így néz ki. Több példány van. Itt ez itt több példány. Egy érdekes paradoxon figyeltem meg itt Magyarországon, hogyha coming out-olsz az első találkozáson, akkor az a baj, mert akkor azzal jönnek, hogy miért ekköré építed a személyiségedet. Viszont hogyha nem coming out-olsz, akkor meg az a baj, hogy miért nem mondtad el korábban. Tehát
Most akkor mit csináljon az ember ezzel kapcsolatban? Az lenne az ideális eset, hogyha ez nem egy olyan dolog lenne, amiről coming out-olni kéne az embernek. Nem egy olyan, hogy úristen, kiderült valakiről, hogy drag queen, hanem sokkal inkább, mint hogyha ugyanúgy kezelnénk, mint bármelyik másik hobbit. Tehát, hogyha valakiről megtudjuk azt, hogy mondjuk szeret festeni, akkor nem mondjuk azt, hogy úristen, kiderült róla, hogy ő fest. Az lenne a legjobb, hogyha ez a draggel kapcsolatban is így lenne. Csak egyszerűen egy művészet a sok közül, és kész. Ez csak egy előadás. Nem attól függ egy produkciónak az értéke, hogy az előadónak milyen a szexuális beállítottsága. Ennek a sok cipőnek, a sok sminknek, mindennek semmi köze nincsen az én szexuális életemhez. És éppen ezért, mivel a szexuális orientáció és az identitás, ez két teljesen különböző dolog, éppen ezért az is előfordul simán, hogy valaki heteroszexuális és drag queen. És egyébként nagyon érdekesnek tartom, hogy amikor cis-nemű heteroszexuális férfiak öltöznek fel női ruhába, akkor azzal senkinek semmi problémája nincsen. Tehát nézzük meg például a Bagina Chat, Gálvölgyi Jánost, Irigy Hónaj Mirigy, Lárpurlár, de hogyha nem csak humoristákat akarunk, akkor nézzük meg ugye például az Őrült Nők Ketrece című színdarabot, ahol a Stól András játszik drag queen. Érdekesnek tartom, hogy a társadalomnak csak akkor van ezzel a művészettel problémája, hogyha nem cis-hetero férfiak csinálják. A drag kultúra mellett részese vagyok a ballroom kultúrának is, ami Amerikából származik, elsősorban a latin és afroamerikai transznemű közösségtől. Ez a közösség rendkívül el volt nyomva annak idején, az 1960-70-es években, úgyhogy létrehozták a saját versenyüket, ahol érvényesülni tudtak, és ez az, ami mára kinőtte magát az úgynevezett ballroom kultúrává. Tulajdonképpen a ballroom az egy esemény, egy ünnepély. Annak az ünneplése, hogy létezünk queer emberekként. Ez egy verseny, szépségverseny, divatbemutató, táncverseny, egy csomó minden egybekötve. Everybody can be a star, everybody can be a legend, everybody can be a statement, darling. You can be Beyoncé of Vogue, you can be Michael Jordan of Vogue, whatever you want, darling. A táncverseny az úgy néz ki, hogy ennek megvan a saját stílusa, ez az úgynevezett Vogue Femme tánc stílus. Ez egy eléggé improvizációs műfaj, és általában helyszínen szoktak rappelni a zenékre, arra az alapritmusra, amit a DJ játszik. Ezzel a stílussal rajtam kívül Magyarországon nem igazán foglalkozik másik drag queen. Ez az a stílus, amit tervezek bemutatni a Drag Queen Hungaryn. Igyekszem a lehető legjobban bemutatni ezt a művészetet, hozzákapcsolni a draghez, és igyekszem hitelesen képviselni. Már általános iskolás koromban kialakult bennem az az ötlet, hogy én tanár szeretnék lenni. Mindig is szerettem magyarázni, és az osztálytársaimnak segítséget adni, hogyha valamit nem értettek matekból, vagy kémiából, és hogyha hozzám fordultak segítségért, akkor ez engem mindig örömmel töltött el, és egyébként alapvetően szeretek a figyelem középpontjában lenni. Ehhez nagyon passzol a tanári karrier és a tanári hivatás. A gyakorlat során foglalkoztam 9-es osztállyal, tanítottam 12-eseket, illetve még 7-esekkel is foglalkoztam. És egyébként leginkább a 7-esekkel való munkát szerettem meg. Úgy éreztem, hogy ők voltak azok, akik a legnyitottabbak a világra, és akiknek az érdeklődését a legkönnyebben fel tudtam kelteni, akiket a legkönnyebben tudtam motiválni. Ez egy nagyon pozitív tapasztalat volt, és éppen ezért is döntöttem úgy, hogy inkább szeretnék általános iskolában elhelyezkedni. Egy napig kerestem állást, tehát felmentem az internetre, beírtam, rögtön megtaláltam az első állást, és akkor rögtön fel is vettek, tehát annyira nagy volt a hiány, és annyira nem volt verseny a jelentkezésben, hogy szinte biztos volt az, hogy engem felvesznek. Ennek meg be akarod
Na gyere, hadd segítsek. Jó? Bocsánat? Jó, nagy amúgy. Jó. Na nézzük. Csak így fölveszem, ne se húzom inkább. Beleférsz? Méret vagy van kisebb? Bele fogsz férni. Mindig pozitív volt a diákokkal a kapcsolatom. Érzik, hogy fordulhatnak hozzám bizalommal, segítségért, lehet kérdést feltenni. Amikor megtudták, hogy drag queen vagyok, akkor még inkább úgy éreztem, hogy sokkal személyesebb lett az egész kapcsolat, és még inkább úgy éreztem, hogy sokkal jobb az egész munkakapcsolat, mert sokkal jobban megbíznak bennem, sokkal inkább odafigyelnek rám egy olyan szinten, ami azelőtt nem olyan. Tényleg meglátják azt, hogy én is ember vagyok, mint bárki más, és tényleg megismernek úgy, mint ember, akkor onnantól kezdve sokkal könnyebb velük a kommunikáció. Hogyha ilyen savas vagy lúgos anyag kerül a bőrödre, azt le kell törölni először szárazra, és utána kell megmosni. Alapvetően virágnyelven fogalmazok mindig, hiszen hogyha valaki nem ismeri, akkor nem akarom azt mondani, hogy hoppá, én egy drag queen vagyok, és akkor ezzel nem mondtam semmit, mert nem érti az egészet. Úgyhogy inkább csak annyit mondtam a kollégáknak így bemutatkozásnál, hogy érdekel a művészet mindenféle szempontból, a színészet, színház, a divat, varrás, festészet, tánc, tehát ez mind érdekel engem, és egyébként ezt így el is mondtam, hogy és ezzel kapcsolatban jó párat magam is folytatok, tehát ezekkel a művészetekkel kapcsolatban. Nem mondtam, hogy egybe van az egész összevonva, hogy egy hobbim van, ami ugye mindezt takarja. Abban bíztam, hogy ez elég lesz ahhoz, hogy elveszi a drag queenségemnek a meglepetésszerű értékét, hogy ne érje ez meglepetésként az embereket, de hát tulajdonképpen nem volt elég, mert mindenki meglepődött, meg úgy kezelte ezt az egészet, mint hogyha nem tudom milyen felnőtt tartalomra bukkantak volna a diákok az interneten, ami rólam készült. Az, hogy én drag queen vagyok a magánéletemben, a hétvégente, ez sehogy nem jelenik meg az iskola életébe, tehát nem tartozik az iskolai életre egyáltalán. Jó. Oké. Na, akkor azt most már tedd bele a vízbe, és akkor ennyi volt mára, jó? Na, remélem élveztétek. Sziasztok! So you're here feeling fearless, to show us your greatness, to show us who you are. De nem volt fel. A kerek tükröt ad ide. Melyik táska szívem? Kékben. Jó, oké. Drag Queen Hungary, ez körülbelül most életem legnagyobb kihívása. Ha megnyerném ezt a versenyt, akkor szerintem tényleg oda fogok állni a szüleim elé, és azt fogom mondani, hogy na, képzeljétek el, hogy megnyertem ezt a versenyt. És hogyha megkérdezik, hogy mi az, akkor elmagyarázom nekik szépen. Welcome to the Drag Queen Hungary. Ready? Set? Go! Shine, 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 darling, let yourself shine and shine, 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 let it shine. Shine, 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 darling, let yourself shine and shine, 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 let it shine. Shine, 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 darling, let yourself shine, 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 let it shine. Hölgyeim és uraim, köszöntök mindenkit, ez itt 2021, ez itt a Drag Queen Hungary. Mindenki készen áll erre a kis eseményre? A szüleim támogatása tulajdonképpen néha hiányzik, néha nem. Nehéz belegondolni egyébként, hogy milyen lenne, hogyha ott lennének. Szívesen látnám őket bevonva ebbe az egészbe, tehát hogyha tényleg nem is csak az, hogy engem, hanem úgy látnák az egészet, látnának más fellépőket is. Szerintem egyébként bárki
tudja élvezni ezeket a drag show-kat, csak nyilván egyébként mindenkinek megvan a saját magas stílusa, hogy mi az, ami őket érdekli. Tehát van olyan, aki csak a comedy érdekel, van olyan, aki jobban szereti a táncos produkciókat, de szerintem például a szüleim is tökre tudnák értékelni a vicces produkciókat, és egyébként jó lenne, hogyha értenék, hogy miről van szó. Dóka Tamás levelét szeretném felolvasni. Ki nem állhatom a politikát, és mindig is távol akartam magam és a környezetem tartani tőle, de ez már az a pont, amikor nem hallgathatok tovább. 33-as törvény, alkotmánymódosítás, az anya nő, az apa férfi, és most a pedofil törvény. Félelmetesnek tartom, hogy bűnöző lettem Magyarországon csak azért, mert nem úgy gondolkodom, ahogyan ők, nem úgy érzek, ahogy ők. Nem dughatjuk homokba a fejünket, nem hallgathatunk tovább, nem bagatelizálhatjuk el ezt, mert ha most engedünk, akkor holnap molotov koktélt dobnak be egy bár ajtaján, vagy a körúton támadnak meg bárkit. Bátran kiállni és kimondani kell, hogy butaságokat beszéltek, és hogy a pedofília nem egyenlő a homoszexualitással. Mindezt intelligensen, nem fröcsögve és nem gyűlölködve kell megtennünk. Elkezdeni nehéz, fenntartani még nehezebb, de a cél, hogy megmutassuk, hogy létezünk, ez mindent felülír. Az egész verseny szerintem rendkívül színvonalas volt. Nagyon jó volt, hogy külön volt szedve a profi és a kezdő kategória. A versenyzők is olyan színvonalú produkciókat hoztak, amit ritkán lát az ember. Rendkívül erős mezőnyt alakítottunk. A vékony, az eltakkingolt Miss Victoria Rose! Tulajdonképpen egy fülbevalót nem változtatnék meg az egész fellépésemen, mert annyira jól jött ki minden. Apró hibákat vétettünk, de ugye aki nem ismeri a koreográfiát, az mindezt nem veszi észre. És egyébként már annyiszor megtanultam, hogy nincs olyan, hogy tökéletes fellépés. Akármennyit készül az ember, mindig van valami, ami nem sikerül tökéletesen, tehát így igazából ezek az apróságok nem zavarnak egyáltalán, teljesen elégedett vagyok a saját teljesítményemmel, büszke vagyok arra, amit a színpadra sikerült vinni, és nem változtatnék rajta semmit, tényleg. Olyan voltál, hogy nem sikerült semmit felírnom a papírra, szóval fogalmam sincs, hogy mi lesz, de ez brutális volt. Gratulálok. Szenzációs. Köszönjük szépen. Én nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy ezt itt Budapesten, Magyarországon láthattam. Fantasztikus volt. Így van. Köszönjük szépen. Zseniálisan jól szerkesztett koreográfiát láttunk, bár hogy egy kicsit kritizáljam, tehát hogy nehéz. Azt is kell. De azt is kell, tehát hogy attól, mert egy produkcióhoz szükséges az agresszivitás, és a visszafolytott erő, nagyon vigyázz magadra, kérlek, hogy te ne váljál agresszívvá és veszélyessé a színpadon. Jó, de egyébként zseniálisan volt szerkesztve a koreográfia. Gratulálok. Hallgattam a zsűrinek a kritikáját, és úgy éreztem, hogy én voltam az, akinek a legkevesebb kritika érkezett. Amikor ott álltam a színpadon, és vártuk az eredményhirdetést, és mikor már csak 3-an maradtunk a professzionális kategóriából, akkor 100%-ig biztos voltam benne, hogy én nyerem meg. Szinte úgy éreztem, mintha a sors azt akarta volna, hogy én nyerjek, ugye az előtte lévő készülés. Mindent ki tudtam találni időben előre, minden úgy együtt állt. Hölgyeim és uraim! 2021 Drag Queen Hungary professzionális kategória királynője nem más, mint Cynthia Fama! A királynő! Akkor
kiderült, hogy mégsem, akkor így hirtelen nem is tudtam, hogy mit reagáljak. Persze meg volt ez a mosolygás, meg a taps, ami ugye ilyenkor úgymond kötelező, de nagyon-nagyon meglepődtem egyébként, és így nem tudom, egyébként nagyon furcsa érzés, hogy tényleg úgy érzem, hogy egy olyan magas színvonalú produkciót hoztunk a táncosaimmal, és így, mint hogyha figyelmen kívül maradtunk volna. You drop your bones, no, you got the scars. Those scars could be over a phone. Do stage with your hands, you were clapping without any rest. See your makeup polish as a wig girl. See your dress so great for the big in the gun. But how do you feel in your highest tonight? I remember you cannot make it on your phones. Shine, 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 darling, let yourself shine and shine, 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 let it shine. Shine, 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 darling, let yourself shine and shine, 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 let it shine. Az nem fordult meg a fejemben egyébként, hogy abba hagyom, viszont az megfordult a fejemben, hogy most szünetet kell tartanom, és hogy nem tudom, hogy meddig. Most nem fognak engem látni az emberek. Igen, nagy flex lett volna, hogyha azt tudom mondani a szüleimnek, hogy képzeljétek el, hogy megyek Spanyolországba, mert hogy nyertem egy fellépést, egy utazást nyertem ezen a versenyen, és akkor igen, milyen fellépést, és akkor szerintem talán el tudtam volna mondani. Most így viszont megint ez, hogy mit mondjak, hogy mondjak, nem igazán tudom, hogy kezdjek hozzá ehhez az egészhez. Rendkívül sok jó visszajelzést kaptam, nagyon sokan írtak, hogy nagyon tetszett nekik a fellépésem. És egyébként nagyon örülök, mert a legtöbb pozitív visszajelzést a Drag Queen kolléganőimtől kaptam, és ez rendkívül sokat számít. Amikor tavaly második lettem, akkor úgy döntöttem, hogy csak azért is meg fogom mutatni a közönségnek, hogy én vagyok a legjobb. És szerintem ez most is így lesz, hogy csak azért is még jobban oda fogom tenni majd magamat minden egyes fellépésen, főleg majd, hogyha a Cynthia is ott lesz, hogy megmutassam, hogy bizony én is nyerhettem volna. Azt akarom, hogy minél több ember gondolja azt, hogy nekem igenis ott kellett volna lennem legalább a dobogón, hanem az első helyen. Az iskolának a szomszéd intézményből telefonáltak át, hogy igaz-e a pletyka, miszerint egy olyan tanárt vettek föl most, aki nő, de amúgy férfi, tehát így igazából azt azért lehetett érezni, hogy az embereknek fogalma nincsen arról, hogy miről beszélnek úgy konkrétan, és gondolván, hogy botrányra nincsen szüksége az iskolának, inkább úgy döntöttek, hogy tőlem válnak meg. Én egyébként valahol meg tudom érteni ezt az egész döntéshozatalt, hiszen mindenkinek van egy főnöke, és az iskola is valahonnan kapja a pénzt, és most éppenséggel nem úgy fújnak a szelek, hogy ez kedvezzen az iskolának, hogyha egy ilyen dolog kiderül, hogy egy tanáruk drag queen. Tulajdonképpen a vezetőség attól fél, hogy bármelyik kormánypárti média, hogyha ezt megtudja, akkor elkezdi a szokásos lejárató kampányát, ami csak a hónapban
3 iskolával kapcsolatban megtörtént. Az a baj, hogy egy ilyen nem jó értelemben lett érzékeny a média ezzel az egésszel kapcsolatban. Démonizálva vannak az LMBTQ emberek, úgy csinálunk, mintha ez egész kellemetlen lenne, és nem lenne róla szabad beszélni. Tabuvá akarják tenni az LMBTQ témát tulajdonképpen most jelen pillanatban. Ki akarják radírozni ezt az egész dolgot a gyerekek életéből, és én úgy gondolom, hogy ennek ez az egy célja van, hogy a tudatlanság állapotát megtartsák. Hogy ezt az állapotot megőrizzék, mert milyen emberben lehet gyűlöletet kelteni a tudatlanban. Nevetséges számomra, hogy az érzékenyítést azt úgy használják, mintha ez valami ördögtől való dolog lenne. De tulajdonképpen egészen egyszerűen arról van szó, hogy bemutatjuk, hogy igen, már pedig léteznek ilyen emberek is, olyan emberek is, és itt nem feltétlenül csak a szexualitásról van szó, hanem különböző bőrszínről, vagy pedig a testi vagy szellemi fogyatékosságról. És hogyha a gyerek megtanulja, hogy létezik olyan ember, aki valamilyen szempontból más, akkor amikor találkozni fog vele, akkor nem fogja az egész helyzet ismeretlenül érni, váratlanul érni. Ők már nem lesznek gyűlölettel teli emberek, hogyha a gyerekeknek szótárat adunk a kezükbe. Tehát megismertetjük velük a fogalmaknak a jelentését, hogy könnyebben fel fogja címkézni saját magát, és emiatt úgy tűnhet, minthogyha a szexuális propagandától egyre több és több gyerek válna meleggé. De közben nem erről van szó, hanem csak egészen egyszerűen arról van szó, hogy tudják, hogy milyen szavakkal tudják legjobban jellemezni saját magukat. A szüleimnek tulajdonképpen, hát nekik is így virágnyelven mondtam el még az egészet. Nyilván azt elmondtam, hogy elvesztettem az állásomat, és hogy azért, mert hogy LMBTQ vagyok. Nem konkrétan azt mondtam nekik, hogy azért, mert hogy drag queen vagyok, és hogy ez kiderült. De ennél jobban nem is kérdeztek bele, és hát nem tudom egyébként. Csak az a baj, hogy nem értem magamat se, hogy miért nem tudok erről velük beszélni, hiszen a hétköznapi életemben annyira bátran vállalom magamat, az iskolában is, meg mindenhol, és mondom, hogy ebben semmi szégyelnivaló nincsen, ugyanakkor a helyzet abszurditása, hogy a saját szüleimmel nem tudok erről az egészről nyíltan beszélni. Egy elhivatott tanárnak tartom magam. Akármennyire is most jelenleg a kormánypropaganda küzd az ellen, hogy ehhez tartsam magam. Ez egy belső dolog, ez a személyiségemhez ugyanannyira hozzátartozik, mint a drag, és én szeretném az életemnek mind a két részét megtartani. Nincs bennem harag egyébként. Inkább csak elkeserítőnek tartom az egész helyzetet. Igen.